A traktorok kora előtt a földművelés izommunkát, igavonó állatokat, sarat és olyan monoton szenvedést jelentett, amitől egy mai gyúrós rác is sírva fakadna. A szántást lovak, ökrök és olyan emberek végezték, akiknek a gerince valószínűleg már 40 éves koruk előtt úgy ropogott, mint a száraz rőzse. A munka a hús és vér tempójában haladt, ha elromlott az idő, ha megbetegedtek az állatok, vagy ha megfogyatkozott a munkaerő, így jártak, a földet nem érdekelte. Aztán megjelent a traktor és fenekestül felforgatott mindent. Hirtelen ott volt egy gép, amely nagyobbat tudott húzni, tovább bírta a munkát, és az erdőmezőgazdálkodást szezonális robotból valami ipari jellegű erővé változtatta. A szántóföld már nem csupán föld és időjárás elegye volt, hanem a lóerő, az időzítés és a logisztika kérdése. Amint a gépek beléptek a képbe, a mezőgazdaság már nem csak a kitartásról szólt, hanem rendszerré vált. Ha meg akarjuk érteni a kispesti Vörös Csillag traktorgyárat, itt kell kezdenünk a történetet. Annál a ténynél, hogy az acél képes megváltoztatni egy egész ország ritmusát. A Vörös Csillag traktorgyár nem a semmiből bukkant elő, mintha a történelem sorsolta volna ki valamilyen kommunista szerencsejátékon. Gyökerei mélyen a régi osztrák-magyar monarchia ipari világába nyúlnak vissza, ahol a mezőgazdasági gépgyártás már jóval azelőtt komoly üzletággá vált, hogy a háború utáni szocialista állam megérkezett volna átfesteni a cégtáblát. A történet mögött álló egyik kulcsfontosságú előd a Hoffer Franz Clayton Shuttleworth AG koncern volt, amely egy egész régión átívelő jelentős gépgyártó hálózatot alkotott. A 20. század elejére ez a vállalat már komoly bázist épített ki Pesten, Budán és Kispesten. Ez azért fontos, mert Magyarország nem egy álmos, elmaradott paraszti hátországként lépett be a traktorok korszakába, amely véletlenül talált egy motort. Már megvoltak a gyárai, a technikai tudása, a munkáskultúrája és a gyártási hagyományai. A talajt már előkészítették, szó szerint és ipari értelemben is. Az 1930-as évekre a kispesti üzem a környék egyik legnagyobb ipari létesítményévé nőtte ki magát, több ezer munkással és hatalmas alapterülettel. Ez nem egy hangulatos kis műhely volt néhány olajos képű zsenivel és drámai megvilágítással, hanem egy valódi gyáróriás, amely meghatározta a helyi gazdaságot és országos szinten is számított. A méret mindent megváltoztat. Amint egy gyár eléri ezt a szintet, már nem csupán egy munkahely lesz, hanem a város identitásának részévé válik. Aztán jött a háború, a megszállás és a szokásos 20. századi káosz gyors talpaló. 1945 után a szovjet hadsereg harckocsi javítóbázisként használta a területet. 1948-ban a gyárat államosították, majd 1951-ben vette fel a Vörös Csillag traktorgyár nevet. A Vörös Csillag korszaka tehát régi alapokon nyugodott, nem a semmiből született. Az új rend alatti korai évek nem mentek zökkenőmentesen, és őszintén szólva ez ritkán van másként. Az államok imádják átvenni a gyárakat, mert papíron ez tisztának tűnik. Uralni a gyárat, uralni a termelést, uralni a történelmet. A valóság azonban más. A mérnököket félreállítják, az intézményeket átszervezik, a minisztériumok beleszólnak, és hirtelen mindenki az 5 éves tervet skandálja, miközben senki nem találja a villáskulcsot. Ez a feszültség Kispesten is megmutatkozott. Az 1950-es évek elején több tapasztalt tervező elveszítette befolyását, és néhány jelentős háború utáni jármű a gyár saját tervező magján kívülről érkezett. Erre volt példa a DR-50 dömper, amelyet a Járműfejlesztési Intézet fejlesztett ki, majd 1955-től 1966-ig gyártották sorozatban. Olyan jellemzői voltak, amelyek furcsa mód modernnek hatnak. Kettős kormányzás, megfordítható vezetőülés és egy olyan elrendezés, amely rengeteg időt spórolt meg a valódi munkaterületeken. Aki ezen dolgozott, egyértelműen értette, hogyan mozognak az emberek a terepen, és nem csak azt nézte, hogyan mutatnak a gépek a tervrajzon. Mégsem a dömperek határozták meg a gyár örökségét. A mélyebb fordulópont akkor jött el, amikor a régebbi traktortípusok korlátait már lehetetlen volt figyelmen kívül hagyni. Az 1950-es évek közepére a G35 és a GS35 már elavultnak számított. Ez utat nyitott az új vezetésnek, különösen Korbuy Jánosnak és Rohrer Emilnek, akik ambiciózusabb irányba terelték a gyárat. 1957 körül megérkezett az U-sorozat, az UA28-tól az UE50-ig. Ezek a modellek váltották fel a régi Hoffer vonalat, és előre lendítették a magyar traktorgyártást.
Az orrnehéz összkerékhajtású kialakítás a tapadásra és a terepi teljesítményre összpontosított. Nem volt hivalkodó, egyszerűen csak hatékony. 1958-ban a gyár felvette a Dutra nevet, ezzel végre egyértelmű identitást adva a gépeknek. Ha az U-sorozat irányt mutatott a gyárnak, akkor a D4K tekintélyt is adott neki. A gyártás 1961-ben indult, és ez a modell tette a Dutrát tiszteletre méltó hazai gyártóból olyas valamivé, amire külföldön is fel kellett figyelni. A D4K összkerékhajtással is 4 azonos méretű kerékkel rendelkezett. Nehéz, praktikus felépítése nem csak a mezőgazdaságban, hanem az erdészetben is hatékonnyá tette. Úgy nézett ki, mint egy gép, amelyet egyáltalán nem érdekli a véleményed, és akkor is vígan dolgozik majd, amikor a divatosabb berendezéseid már rég idegösszeomlást kaptak. Tervezési logikájának egy része korábbi magyar mérnöki tapasztalatokból táplálkozott, beleértve a páncélozott járművek fejlesztéséhez köthető ötleteket is. Félreértés ne essék, a D4K nem egy látványfilmbe illő csodagép volt, de a megjelenése sugározta a nyerserőt és a megbízhatóságot. Rendelkezett azzal a vonzerővel, szívóssággal és magabiztossággal, amely megnyerte azokat, akiknek az esztétikánál fontosabb volt az eredmény. A D4K segített abban, hogy a Dutra hírneve messzire túlnyúljon Magyarország határain. Az export elérte a szocialista piacokat, ez természetes, de itt nem állt meg. A traktorok vevőre találtak többek között Angliában, Franciaországban és Svédországban is. Ez kulcsfontosságú pont, mert megmutatja, hogy a vállalat nem csak egy védett politikai akváriumban maradt életben. A gépei elég értékesek voltak ahhoz, hogy bejárják a világot. Az elismerés sem maradt el. 1963-ban Korbuly János és Rőrer Emil Kossuth-díjat kaptak munkájukért. A hivatalos méltatás kiemelte az általuk alkotott traktorok világszínvonalát. Az ilyen díjak olykor üres színháznak tűnhetnek, de ebben az esetben egybeestek a termék tényleges hírnevével. A kereslet különösen Kelet-Németország felől egyre erősebb gépek felé sarkalta a gyárat. Így született meg a 6 hengeres, 90 lóerős motorral szerelt D4KB. Később a Dutra 1000 név alatt futó fejlesztések még tovább mentek, elérve a 130 lóerő körüli teljesítményt. 1972-ben a kibocsátás még mindig évi 1200 traktor körül mozgott. Ez nem egy elhanyagolható statisztika. Azt mutatja, hogy az üzem nem vált valamiféle hazafias beszédekkel megtámogatott, pusztuló múzeumi darabbá. Még mindig számított, még mindig nagy üzemben termelt, még mindig olyasmit gyártott, amit az emberek akartak. Magyarország számára ez súllyal bírt. A gyár munkahelyet, presztízst, műszaki önbizalmat adott, és azt az érzést, hogy a hazai mérnöki tudásnak nem kell örökké másodhegedűsnek lennie. Amikor egy ország ezen a szinten sikeres, nem csak acélt és motorokat exportál, hanem a bizonyítékot arra, hogy képes gondolkodni. A siker azonban nem törölte el az ellentmondásokat. A Dutra vonal kivívta a lojalitást és a tiszteletet, de ez nem jelentette azt, hogy a gyár minden szerkezeti problémán egyszerűen átgázolhatott volna. A valódi ipar beszerzéseken, irányelveken, költségeken és politikai kompromisszumokon keresztül működik. Az U-sorozat minden erénye ellenére sem oldott meg mindent. Egyes források megjegyzik, hogy az univerzális alkalmazhatóságnak megvoltak a maga korlátai, különösen nehéz talajviszonyok, például homokos terep esetén. A nagyobb probléma azonban maguk felett, a gépek felett tornyosult. A gyár az állami tervgazdálkodás, a KGST szakosodás és a tágabb blokk korlátainak logikája szerint működött. Ez azt jelentette, hogy a technikai minőség önmagában nem dönthette el a jövőt. Egy üzem építhetett kiváló traktort, mégis talajt veszíthetett, ha a tervezési prioritások ellene fordultak. Ez az a rész, amit az emberek előszeretettel laposítanak propaganda szintre. Az egyik oldal erkölcsi tanmesévé formálja, mondván a szocializmus mindent tönkretesz, amihez hozzáér. A másik oldal úgy tesz, mintha minden kudarc külső szabotázs eredménye lett volna. Mindkét verzió lusta megközelítés. Az igazsága jóval zavarosabb középúton van, ahol az állam segített ugyan újjáépíteni az ipart, de aztán be is katujázta annak egyes részeit a merev tervezéssel és költségnyomással, ami nem mindig volt összhangban a helyi adottságokkal. 1973. június 30-án a vörös csillagot beolvasztották a Rábába. A traktorgyártás 1975-re átkerült máshová, az utolsó Dutra pedig 1974-ben hagyta el Kispestet. Az olyan ígéretes modellek, mint a Dutra 1100 és 1300 soha nem jutottak el a sorozatgyártásig, részben a költségek miatt. Ez a részlet különösen fájó, mert azt sugallja, hogy a probléma nem a mérnöki tehetség hiányából fakadt.
A gyárnak még voltak ötletei, csak éppen a feltételek szűntek meg ahhoz, hogy ezeket az ötleteket hagyni lehessen kiforni. A rendszerváltás nem fordította meg ezt az irányt. Az 1990-es évek végén és a 2000-es évek elején Magyarország piacgazdasági átállása a régi nehézipart kíméletlen versenybe, privatizációba és szerkezetváltásba kényszerítette. Az olyan régi üzemek, mint a kispesti, nehezen vették fel a versenyt a nyugati gyártókkal és a megváltozott ellátási láncokkal. A tőke máshová áramlott, az ipari prioritások pedig gyorsan megváltoztak. Idővel bekövetkezett a lassú alkony. A felszámolási eljárás 2006-ban indult el és 2010-ben zárult le. 2012-re a még megmaradt Rába-Kispest öntödei és gépészeti tevékenységek is megszűntek, lezárva ezzel a terület több mint egy évszázados ipari múltját. És ez gyakran így megy. Egy hely évtizedeket tölthet gépek, megélhetések és emlékek építésével, hogy a végén ne maradjon utána más, csak papírmunka és csend. A történelem ritkán ad az iparnak Wagneri finálét. Végül is mit hagyott hátra valójában a Vörös Csillag traktorgyár? Kezdjük az alapoknál, gépeket és nem is akármilyeneket. A gyár örökölt egy régi ipari bázist, újjáépült a háborús pusztítás után, kifejlesztette a Dutra vonalat és Magyarország határain túli piacokat is meghódított. Már önmagában ez is súlyt ad neki. A Dutra név azért maradt fent, mert a traktorok működtek, az emberek megtartották, felújították, sőt úgy mutogatják őket, mint a régi háborús trófeákat, amelyek a mai napig pöcre indulnak. De az örökség mélyebbre nyúlik a termékminőségnél. A gyár példája megmutatja, hogy a valódi mérnöki kiválóság létezhet az ellentmondások sűrűjében is. Az államszocializmus segített az újjáépítésben és a termelés felfuttatásában, de egyúttal olyan merev tervezést és költségnyomást is hozott, amely gátolta a hosszú távú növekedést. Aztán jött a piacgazdaság korszaka és bebizonyította, hogy az sem varázsszer. Más rendszer, ugyanaz az eredmény, az értékes iparágak mégis elvesznek. Szóval rászolgált a hírnevére. Mérnöki szempontból igen, történelmi szempontból igen, de némi árnyalással. Azért fontos ez a történet, mert felépítettünk valami szilárdat, amit aztán mégis elveszítettünk. Talán ez az igazi kérdés, amikor egy ország létrehoz valami valóban jót, életben tudja tartani, vagy az mindenképpen beolvad valahová, és később már csak magyarázkodni marad időnk.